Sziasztok! Ezen a héten kezdhetném azzal, hogyha terepszögekről beszélünk egy autónál, akkor ez kéne legyen a standard. Egy autó, amit 44 éve gyártanak, és ugyanúgy néz ki az összes generációja, ember legyen a talpán, aki meg tudja őket különböztetni, mert még a 2021-es is ugyanígy néz ki. Hiányzott idénről már nagyon egy offroad videó. A Lada Nivát hoztuk ki, viszont keletes stábautó, és mi lenne jobb stábautónak, mint egy Dacia Duster, a 2017-es verzióból, tehát az első generáció faceliftjének legutolsó szériája. Arról is lesz egy külön kis bemutató, mindkét autó megállta a helyét, de maradjunk annyiban, hogy ez tényleg terepjáró. Szó szerint egy traktor, de mielőtt belemegyünk a részletekbe, iratkozzatok fel a YouTube csatornára, itt a jobb alsó sarokban tudtok feliratkozni a videó alatt, valamint ha megnyomjátok a kis csengőt, akkor értesítéseket is fogtok kapni a telefonotokra, így semmiről sem maradtok le a jövőben. Ezzel az autóval menni kell, mert elég könnyen bedöglik a motorja, még nincs bemelegedve. Elhamarkodtam a kettest egy kicsit, jobban ki kellett volna húzassam. Mint halljátok, hangzavar az van a kocsiba bőven, van ami zörögjön benne, nagyon egyszerű, őszinte. Kormány, az mint a régi Ladában, amit nemrég teszteltem. És kéri az egyest. Ezeken a kis hátsó utakon tudunk kijutni a mezőre. Nagyot nem törik a kormány, az az igazság, úgyhogy le kell eléggé lassítani, hogyha be akarjuk venni, de ennyi baj legyen. Mit mondjak, egyesből eddig nagyon nem kellett kivegyem. Terepen azért kisimul a gép, sokkal jobban viselkedik, mint az aszfalton.
A legelső generációs Lada Nivát eredetileg 1.6-os szívómotorral adták ki, ez össze-vissza 76 lóerőt tudott, egészen 1993-ig így gyártották, majd áttértek egy 1.7-es szívómotorra, ami nem lett sokkal jobb. Ez egy olyan régi, elavult, ősi injektoros technológia, amit a többi autógyártó 70-es évek vége fele már ki is vezetett a gyártásból. A Lada 93-tól tette be, szóval, na, idő kell nekik, de mit kapunk egy Lada Nivától? Elől-hátul merev tengelyeket, ami terepen tökéletes, tehát ennél jobbat terepre el se tudnék képzelni, viszont ha kimész vele az aszfaltra 70-80-nál, annyira imbolyog a kocsi, annyira instabil, hogy az eszméletlen. Arra, amire kell így terepen, hogy 5-10-zel végig bóklásszál mindenen, arra tökéletes. 5 sebességes kéziváltót kapunk hozzá, és fikázhatjuk, hogy elavult technológia, hogy ilyen, hogy olyan, de egy 10-es kulccsal mindent meg lehet rajta szerelni. Na ez a nem mindegy, mikor terepen lerobbansz és hozzá se tudsz szólni. Ezt ketten megszerelitek, kitaszigáljátok, elhúzzátok. Elől féktárcsás, hátul dobfékes. 2014-ben amúgy próbálkozott egyet a Lada, csináltak egy konceptautót az új generáció megjelenése előtt, abban már egy 1.8-as Peugeot motort szerettek volna beletenni 135 lóerővel, ugyanúgy egy 5-ös váltóval. Szép lett az autó, jól nézett ki, 4x4-es hajtás, minden volt benne, tehát tartotta volna a réginek az elveit. 2016-tól szerették volna gyártani, de végül maradtak a jó bevárt receptnél. Ez bejött mindenkinek és megy a mai napig. Amit lehet, hogy nem tudtok, én se tudtam, hogy a Land Rover Defender után ez a második megjelenése óta sorozatgyártásban levő autó, amely ugyanúgy néz ki, és még a mai napig gyártják. Tulajdonképpen ez a megoldás, amit a Lada Niva hozott, ez inspirálta a Suzuki Vitarát is. Ez ugye a 3 ajtós verziója, van ebből 5 ajtós is, de csináltak pick-upot, tűzoltóautót, tankot, mindenre átalakították, ami egyszer csak létezik, a net tele van jobbnál jobb fotókkal. Viszont tényleg ezek a pillanatok, mint ez is, ahogy itt az ember átjön és nem éri le az órát, nem kell féljen, hogy letépje a spoilert, hogy egy kicsit megkarcolják az ágak, ez az az élmény, amit a Niva nagyon tud, amit nagyon sok más autó nem tud. Például egy Dusterrel sem merném ezt így megcsinálni, ahogy a Nivával megcsináltam, vagy az ágak között azért kicsit nézném, hogy azt a festéket leveri, stb. Praktikum szempontból 100-szor jobb a Duster, viszont hogyha az ember tényleg egy offroadozni vágyó gépet keres, amit minden hétvégén, mondjuk vasárnap vagy 2 hetente elővesz és megjárja magát, ez itt a tökéletes példa rá, amit választani kell. 205 mm-es hasmagasságával és 1150 kg-os súlyával tényleg nagyon-nagyon ritka az a terep, ahol megakad. Hosszúsága ellenére, ami mindössze 3720 mm, hát 12 méter a fordulóköre, én meg voltam lepődve, mert a Dusternek, ami több mint 4300 körül van, annak 10 méter. És ezzel tényleg érződött is a fák között, hogy egy kicsit úgy nem olyan nagy az a szög, amiben betörik. A Duster ugyanazt tudja, mint ez a Lada Niva, ezt nem kell sajnálni, az sokkal praktikusabb, de az ember tényleg a döntést kell eldöntse, hogy offroadozni szeretne csak, vagy szeretne egy olyan autót, amivel nyugodtan kimehet a terepre, tényleg elmegy azokon a helyeken is, ahol az ilyen durva offroad gépek, csak nem biztos, hogy hosszú távon annyira fogja bírni, de nagyon-nagyon jó mindkettő, én bármelyiket hazavinném azonnal.
Kiátszadoztuk magunkat a sárba, menjünk szépen hazafele, és nézzünk egy ilyen. Kell a gáz neki. De ez is, mint a másik Lada, pont úgy, kéri örökké. Na hát, legnagyobb tapasztalat, mindenhol kimegy. Nincs az a domb, ahol a Niva megakadjon. Ki is vehessük, azt hiszem, a felezőből. Menjünk csak sima 4x4-be. De itt dolgozni kell. Tehát ebbe egyfolytában kapcsolgatsz. Hol a lükverc miatt, mert hanem nem tudod, hogyha be van nyomva a lok, akkor nem tudod lükvercbe tenni, ugye? Egyfolytában dolgod van a kocsiba. Viszont egy biztos, puritán, egyszerű, szervó nincs, fék, vanogat, de nagyon nem kell, ugye hegyre mész. Kemény nap, kemény. Az biztos, hogyha egy ilyent újan meg tudtál venni, a világból kimentél vele. Tehát ezek a vadászoknak tényleg, ugye ők nagyon sokat használták nálunk is, hegyi mentők, tűzoltók. Sokat kettesben nem volt az autó, általában egyesre. Mindenhol elég jól. És merev a futómű, pattogsz össze-vissza. De ez így jó. Az ülés az kényelmes. Nagyot nem fordul a kocsi, az biztos. De ilyen játszós autónak nem lesznek nagy sebességek, tehát tényleg ez inkább annak kell, aki az offroadozást szereti, mert nagyon száguldozni nem tudsz vele, viszont bármilyen extrém helyen kimegy. Mikor a felezőt betetted, esélytelen, hogy valahol elakadjon. Sáron mindenem nagyon lazán megy keresztül. A kormánynak csak ennyi a holtjátéka. 5-ös váltó, amiből az 5-öst életedben nem használod, vagy legalábbis én még nem vettem észre, hogy hol van benne, de még a 3-as se terepen. Úgyhogy őszinte gép. Van egy fordulatszámmérőnk, hőfokmérő, üzemanyag, sebességóra, kész. Nincs túltolva a műzelegység egyáltalán. És úgy gondolom, mind a Niva, mind a Duster tökéletesen megállta a helyét a terepen. Mind a két autót szeretem szívből. Biztos, hogy a Dustert választanám, hogyha keresnék magamnak terepjárót, de ez a Niva is megállja a helyét. Csak nekem túl nyers, túl régi módi. Nem érzem benne a biztonságot egyáltalán.
Köszönöm a támogatást az Autogroup Simó Dacia és Renault képviseletnek, a Renault Selection márka független használt autó hálózatnak, a Coral üzleteknek, az Onyx üzleteknek, a Figaro Company gyertyakészítő műhelynek, külön köszönet jár a Car Guys Paradise-nak, akivel közösen találtunk meg erre a motorról egy-két dolgot, mivel a motor olyan régi, hogy még a Google is visszakérdezett, amikor beírtuk a keresőbe. A legnagyobb köszönet viszont mint mindig nektek jár, elhagytuk a 6000 feliratkozót és mindjárt 2 millió megtekintésnél vagyunk, ami eszméletlen brutális eredmény. Nagyon szépen köszönöm, hogy támogattok és velem vagytok minden héten. Extra tartalmakért követhettek YouTube-on, Facebookon, Instán, valamint ha még nem iratkoztatok fel, akkor itt a jobb alsó sarokban megtehetitek. Jövő héten jövök a teszt másik felével, amikor a Duster lesz egy kicsit jobban bemutatva. Tartsatok velem akkor is, sziasztok!